A várakozás ünnepének első vasárnapján a Rákosligeti Csekovszky Árpád Művelődési Házban adventi koszorú készítésen vehettek részt egyaránt a kicsik és a nagyok. Koszorú alappal, fenyővel, változatos karácsonyi hangulatot idéző díszekkel, finom teával és családias hangulattal várták a ház dolgozói az immáron hagyománnyá vált eseményre az érdeklődőket. Hajós Erikát, a ház művelődés szervezőjét kérdeztem, hogy mi inspirálta őket a koszorúkészítés megszervezésére. Hát tulajdonképpen az, hogy összehozzuk a családokat, hogy egy kicsit együtt készülődjenek, kezdjenek el készülődni az ünnepekre, és ugye advent első vasárnapján a koszorú, az már kikerül az asztalra, az első gyertyát mindenki meggyújtja, és hogy itt a házban készítik a koszorút együtt, közösen, az egy jó hangulatú indítása az ünnepeknek, egy egymásra hangolódás. Arról is kérdeztem Erikát, hogy a díszeket és az alapanyagokat a műfáz állja-e, vagy mindenkinek saját magának kell valamit ebből beletennie. Azokat a műfáz szerzi be, a résztvevőknek csak a koszorú alapot és a gyertyát, mert ugye nem tudjuk, hogy kinek milyen ízlése, igénye van, milyen színű gyertyát szeretne a koszorújára tenni. A díszek viszont nagyon színesek, nagyon sokfélék, tehát abból mindig mindenki megtalálja azt, amit szeretne, ők csak az alapot kell hozzá. Lefilmeztem, de mivel még nincs olyan eszköz, amivel át tudnám adni önöknek a vágott fenyő csodálatos illatát, ezért elárulom, hogy mikor érezhetik akár önök is ezt a műfázban. Ez egyetlen egy nap, mindig advent első vasárnapjának délelőttjén szervezzük meg, és most már második éve kapcsolódunk a testvérműfázunkhoz, az ő programjához, hogy minden koszorút, ami itt készül, lefotózunk, profi fotók készülnek, és kapcsolódunk a szépségversenyhez, az adventi koszorúk szépségversenyéhez, ahol nyeremények is kiosztásra kerülnek. A kézkoszorúkat egy úgynevezett rajtszámmal lefényképezik, a készítő elérhetőségét rögzítik, hogyha netán az ő munkája győzne, véletlenül se felejtse el átvenni a nyereményét, majd a versenyműveket az internet népének zsűrije szavazza meg, ugyanis csak a legtöbb lájkot gyűjtő koszorú diadalmaskodhat. A koszorút mindenki saját maga készíti, és a műfáz dolgozói, ahol segítséget kérnek, ott besegítenek, de minden eszköz ki van téve, mindent lehet használni, ugyanúgy ragasztópisztoly, mint a díszek, és mindenki a saját ötletei szerint, ha meg nincs ötlete, akkor a többiektől tud segítséget kérni, ötletet meríteni. Hosszú évek óta hagyománya van a művelődési házban ennek a programnak, olyan nagyon nem is kell meghirdetni, plakáton hirdetjük természetesen és Facebookon, de mindig nagyon sokan vannak. Természetesen nem csak a műfázban készült koszorúkkal lehet nevezni, hanem otthonról beküldött képekkel is, ezért bíztatok mindenkit, hogy keresse fel a Csekovszky testvérházát, a Rákoskerti Művelődési Ház Facebook oldalát, és nevezzen saját koszorújával. Akár ön is lehet a győztes, hisz léteznek még karácsonyi csodák.